iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt. Peti áll a válaszra várva, hát ha lesz ki megszánja őt. Jövőre. Ha nem több. Ja, nem több. Ne, itt kell látni! Szipódjatok ezt! Nem tudom, hogy lett meg. Ez már nem lesz meg. Megvan. De simán megvan. Simán megvolt. Simán megvan. Pont a legjobbkor. Azt kaptam. Zsigazsi, mit csinálsz? Voltam. Szép. Lómaj ez. Hogy megvoltam te? Hogy legyen ide? Mi a fasz? Az mi a fasz volt? Átlőttem rajta, Geci. Na és ez jó volt. Ott van a baszott Scoffin. Volt enne? Volt enne? Volt enne? Na megérte, jó van, szép volt. Hát ez mi a takamot? Insane flash. Azt hiszem a Molotov. Víző, fenn. Azt a mindenit. Leave that shit. Oh. Menj window. Volna menj window. Gyerünk. Buszra fel. De mindenki arra van. Hopp! De itt van az szorom magát. Még mit megölt engem, ilyet? Ott a fel. Bro, nem lett. Manatank elfogyott. Mit néz, mit néz? Ő tudja. Neki van jobb Real Combat League-je. Azt a kurva, itt állt, és azt nézi. Ezt ugrották meg ezt. Nem. Abban ide mitellás kifétedni. Kedves egészségű. Hogy végig shift-tel marad lehetne hozzá. Itt lesz. Na, elakadt te falva. Ki nem tud arról, hogy hangja van az... És mi a... Azt a minden is. Köcsön volt. Hátból lelőtt. Megyek majd, nem mutatom, de... Szívasztott zsiggel. Bassznak meg. Kurva anyja. Ott van előtted, ott van, de vak vagy? Igen. Szóval sikerült összehozni az aminek. De ne piszkál már. Pillanatban segget. Ten seconds later. 9,8-as értékes. 9,8-as értékes van a határa.
De miért nem lőtt a fasz? Még mindig a kurva Bultunál, vagy nem tudom melyik helyen van a 20 eurós Zeus, amit a kilovattomból nyitott. Jó, ki vesz? Valaki infiltrálta már a bolteréket? Nem érdekelnek se a bolterék, se a jóskáék. De engem Géza, se Béla. Az összes 20 euróm érdekel a jóskákat, a kurva jót, adj ide 20 euróját. Hú, itt van ketten. Ketten is itt vannak egy előtt. Az nem az. Mi a fasz? Please, nem is. Olyan peak konyhafőnök paródiát csináltunk, hogy ez hihetetlen. Tant még is jutott. 3, 4, 5. Azt. Hol vannak? Ide. Minden. Zsiga ezek. Zsiga. Anyák, tarts itt a balsz! Ha lett volna bullet az AWP-be, amit felvette, akkor meg lett volna. Akkor átadunk. 3 a magyar igazság. 3 a magyar igaz. Jó. Teg. Itt van az ajtó, itt van az ajtó. BTS pont. Ott van még, ott van még. CTS pont. Jó, váltunk, jó. Ott van a bomba, ott a bomba, fönn van a bomba. Másik is ott van. Elképesztő helyen van a bomba. És nagyon elfit. Elképesztő helyen. Képező helyen van a bomba. Kolera. És itt a Freddy Fazbear. Actually bevált. Basszátok meg, mekkora szarok vagytok. Jó van már, hát a cigánypecsenyét se esik olyan hidegen. Mi van? Ez mehet a boltárnak. Volt a felakasztott volna. Van, elsőrtés. Azt jól ütött abban. Azt a mindenit. Dobd. De most hova ész? Ne bazd meg, de miért? Nem láttam, nem figyelek éppen. Meghaltam. Én is. Én nem, csak bazd meg, mert mivel volt ez a köcsög. Azóta ott szapod a faszbad meg az a kurva vizetésem. Bazd meg. Hát igaz, hogy hogyha mi is be tudnánk oda menni, akkor többet tudnánk csinálni, de... És te hogy szedsz ki? Oda jöttél, nem tudtál kiszedni. Mert nem volt nálam semmilyen építőanyagban. És mivel szedtél volna ki? Alád rakunk egy faszt. Építünk oda, az meg. Hát ezt meg lehet próbálni, ja, most. Kibaszott hét. De nem is tudok, escape-et sem bírok nyomni konkrétan. Gyorsan nézzük meg. De tényleg, Ott volt amúgy. ellenség, úgyhogy lehet fekete. Nincsen rotáció szerintem. Itt van fent valaki. Itt volt egyből. Befutott jobbra. Menjél rá! Elraknám a pajzsot érteni. Barmu. Érem, ezt nem kell nézni.
Nem látok! Píkre húzik szívgöpre.